Gyere nyalvába. Hát menjél vissza oda a helyedre. Tényleg. Na, beton azt a baltát a kezedbe. Én itt uralkodni akarok, és uralkodni is fogok ebben az évadban. Szóval Jaj, de... Mi ezek? nincs más választás, srácok. Én megbontam! Gyere ide! Gyere ide! Felix, meghaltál. Ki van még? Akkor keményedjünk be mi is, fiúk. Hát, hagyjál békén, hagyjál békén. Békén, odaadom Ne. az összes cuccomat. Hagyjál békén. De most várjál. Honnan lennének meg netherite-oznak, úgyhogy alig nyújtál még a szervert. Egy nem bestcsöm mellé, hanem egy izé mellé spawoltunk.